A következő lépés az lesz, hogy az imént levágott különféle darabkáknak a végeit egy kicsit csiszolópapírral elsimítom, illetve szükség esetén elvékonyítom, vagy legalábbis legömbölyítem egy kicsit, hogy az összeillesztések könnyebben menjenek. És hogyha ezzel megvagyok, akkor megpróbálom majd a szűk csatlakozókat kitágítani egy kicsikét. Lássuk tehát a lecsiszolandó darabokat. A picike darabkák közül egy kicsikét le akarom tisztogatni mindegyiknek a végét, mindegyik rövid rudacskának a végét, amiket most vágtam. Kezdjük mondjuk ezekkel a legvacakolósabb, legapróbbakkal, amik a szárnyakon lesznek a toldóbetéteknek a becsúszást megakadályozó középre teendő pici gyűrűk. Egyen nagyobb a gerinc végén, egy picike toldó lesz. A szárnymerevítők, belépőéli merevítők és a gerinc elejébe rakandó kis toldóbetétnek, annak elég, hogyha most az egyik végét durván lecsiszolom, hogy kényelmesebben, könnyebben lehessen becsúsztatni a végső helyére, és a másik végét, ami majd a rúd külsejére fog esni, azt majd úgyis még, amikor már bele lesz ragasztva a rúdba, akkor le akarom majd gömbölyíteni, tehát akkor ezek majd még kap egy végső csiszolást azon az oldalon. A szárnyak végére tervezett betéteket, amik a zárósapkákat kapják, azokat mind a két oldalon egy kicsikét legömbölyítem, az egyik oldalon azért, hogy kényelmesebben lehessen becsúsztatni a szárnyvégen a csőbe, a másikat pedig azért, hogy jól be lehessen majd helyezni magába a zárókupakba, a nokkos zárókupakba, amit ez a darabka tartani hivatott. Ezeknek ezt az végét, az egyik végét egy kicsit jobban lekúposítom, hogy a meglehetősen szűk záró sapkába, zárókupakba kényelmesen be lehessen majd tolni. A középkereszti toldót, azt szintén csak annyira akarom legömbölyíteni a két végén, hogy kényelmesen, könnyen lehessen majd beilleszteni az alsó terpesztőbe.
szárnyakhoz való toldókat, a belépőéli merevítők 2 darabjának az összetoldó elemét, azt megint csak a végeken akarom egy kicsit legömbölyíteni, hogy könnyebb legyen betolni a helyükre, és ezen kívül talán jól járok vele, hogyha egy nagyon-nagyon picit az utolsó 1-2 centiüket megpróbálom elvékonyítani, hogy amikor ezek a rudak, ezek játszanak a cső belsejében, hiszen van egy bő 10 mm szabad tér körülöttük, akkor ne annyira súlyosan egy ponton nehezedjen a cső külsejéhez, hanem egy kicsit egy ívesebb felületen kerüljön ennek a terhelése a cső külsejére. Ezt egy kicsit finomabb csiszolópapírral is eljátszom itt a végén. Az első csiszolás, amit csináltam rajta, az egy 80-as mérgű volt, ez pedig egy 120-as. Lássuk a másik ugyanilyen darabot. Ezzel az apró szénszálas darabok megvannak. Lássuk, hogy a részből készült darabbal mire megyek. No, ennek is azt a végét, amit bele akarok dugni a végzárókupakba, azt egy kicsit jobban legömbölyítettem, a másikat pedig éppen csak, hogy egy kicsit lekerekítettem, sorjátlanítottam. Lássuk most még magukat a rudakat, amik a sárkányvázába kerülnek. Az üvegszálas standoknak a végét mindenképpen szeretném eldolgozni, hogy ott ne maradjon valami kiálló üvegszál, mert nagyon kellemetlenül tudja szúrni az ember kezét. Azon kívül az egyik végét, aminek be kell majd mennie a vitorla oldali csatlakozóba, azt szerintem nem is árt, hogyha egy kicsit jobban elvékonyítom. Úgy tűnik, hogy ezen rajta hagytam a celluxot. Azt hittem, hogy nem is tettem rá celluxot a vágásnál, de úgy tűnik, hogy ezeket celluxozva vágtam, és utána rajta hagytam. És hol van a másik ilyen?
No, miután tűvétettem a félvilágot az eltűnt üvegszálas rudacska után, végül megtaláltam belecsúszva az egyik csőbe, amit levágtam már a sárkányhoz. Nem tudom, hogy sikerült neki ott kikötnie, de minden esetre nem szükséges egy újat levágnom. Itt most akkor kezdjük azzal, hogy a celluxot leoperálom róla. Jó. Felső terpesztő, végeit akarom egy kicsit sorjátlanítani, és minimálisan lekerekíteni a csatlakozóba való beillesztéshez. Vágatlan nyílvesszőkön azokon egyelőre nincs mit csináljak, majd amikor ki lesz tömve az orr felőli végük, akkor ott kapnak egy lekerekítést, és ahol pedig csatlakozni fognak egy másik rúddarabhoz, ott jó lesz az eredeti gyári szélük, gyári végük. És az alsó terpesztő darabjain ott egy egészen minimális sorjátlanítást szeretnék csinálni, csak azokon a végeken, ahol vágtam őket. Aztán majd ezeket a vastagabb végeket, ezeket valószínűleg még egy kis üvegszálerősítésű ragasztószalaggal is megvastagítom, megerősítem, és egy egészen picit legömbölyítem, lehegyezem a szárnycsatlakozóba bedugandó végüket. Ezzel most a csiszolással mostanra meg vagyok, majd, hogyha kész vannak a ragasztások, akkor még végeket le akarok gömbölyíteni, úgyhogy mielőtt tovább lépek a következő munkafázisra, összetakarítom innen a finom grafitport, amit már a vágás után is a padlóról egy eléggé alapos takarítást igényelt, hogy eltüntessek. A ma bemutatott munkából leginkább azt tanultam, hogy csiszolás előtt érdemes egy újságpapírt leteríteni. Akkor sokkal kevesebbet kell takarítani, mert bizony a finom grafétkor eléggé magas szennyeződés. A következő adásban az előre gyártott csatlakozó elemeken fogok bütykölni, hogy hozzáigazítsam őket a nyílvesszőből készülő rudazathoz. Addig szokás szerint ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.